Üdvözlök mindenkit az utolsó hét előadásán, amelyben az online zaklatásokról lesz szó. Ha egy picikét visszatekintek a kurzusra, illetve a fórumaktivitásokra, néha egy olyan érzésem van, hogy egy picit olyan érzést keltettünk, mint hogyha ez egy nagyon veszélyes és akár demonizálható jelenség lenne az internethasználat. Mindenképpen fontosnak tartom ezt elmondani, hogy természetesen teljesen tisztában vagyok vele, hogy az internet egy nagyon jó dolog, és ha megfelelően használjuk, akkor mindenképpen minőségesebbé teszi az életünket. Azonban ezen a kurzus keretén belül szerettük volna felhívni az esetleges veszélyekre a figyelmet. Természetesen az interneten megtaláljuk a szakmai érdeklődésünknek megfelelő csoportokat akár, vagy tartalmakat, tudunk kommunikálni, ez is egy nagyon fontos dolog, tudunk esetleg olyan emberekkel kapcsolatba kerülni, akik távol élnek, de akár a magánéleti dolgainkat is tudjuk valamiféleképpen jobbá tenni, gondolok itt akár a szabadidős tevékenységekre, a sportra akár, esetleg valamilyen hobbira. Tehát ez szerintem egy nagyon jó dolog, de valamiféleképpen próbáltuk a veszélyre felhívni a figyelmet. De az online zaklatás egy nagyon fontos témakör ebbe a csoportba. Először is arról szeretnék szólni, hogy miért fontos erről a problémáról beszélni. Mint ahogy az előzőekben elmondtam, nemrég tartottam, ez egy teljesen friss élmény, egy pedagógus továbbképzést, és gyakorlatilag minden iskolából érkeztek olyan visszajelzések, hogy gyakran előfordul az online zaklatás, akár a közösségi oldalakon, vagy csoportokon belül, vagy bármilyen más online felületen. Másrésztről tudjuk, hogy a tantervek lassan változnak, és úgy érzem, hogy ezzel a témával nem várhatjuk meg azt, hogy esetleg belekerüljönek valamilyen tantárgy keretén belül vagy tartalmaiba, mindenképpen beszélni kell róla, mindenképpen esetlegesen meg kell osztani a tapasztalatainkat. A fiatalabb generáció, és ez egy teljesen személyes tapasztalat, úgy érzem, hogy a fiatalabb generáció az érzelmeit valamiféleképpen szabadabban ossza meg az interneten. Tehát, hogyha én nézem a fiatalabb ismerőseimnek az idővonalát, de számtalanszor látom, hogy ilyen posztok jelennek meg, hogy szeretnek, meg szív, és másrésztről pedig ez a valós életben nagyon ritkán, úgy érzem, nagyon ritkán, illetve mindenképpen fontos pillanatokban használjuk ezt, de úgy érzem, hogy a fiatalabb generáció sokkal, ha megengedik ezt a szót fogom használni, lazábban bánik ezekkel a dolgokkal, és ezért is alakulhat ki gyakrabban esetleg valamiféleképpen zaklatás, valamiféleképpen online zaklatás. Természetesen ez egy jogi kategória, létezik ez a cyberbűnözés vagy cyberbűn. Sokáig gondolkodtam, hogy megosztjam ezt a tapasztalatomat, nemrég voltam egy ilyen munkacsoport keretén belül egy megbeszélésen, ahol érkezett hozzánk egy rendőrtiszt, aki ennek az osztálynak, ennek a cyberbűnözésnek a vezetője volt, és ő beszámolt, hogy minimálisak a kapacitásaik, ez egy szerbiai tapasztalat, nem tudom, hogy Magyarországon vagy a környező országokban mi a helyzet, félek, hogy nem sokkal rózsásabb. Ő ezt elmondta, hogy gyakorlatilag a kapacitásaik nagyon-nagyon korlátosak, tehát néhány ember dolgozik ezen az osztályon, és elsősorban természetesen olyan dolgokra fókuszálnak, mint komolyabb gazdasági bűntények, esetleg vezető személyek elleni halálos fenyegetés online felületen, illetve a másik, ami nagyon fontos dolog, a gyermekpornográfia, illetve ennek a terjesztése. Tehát ez, ami gyakorlatilag leköti a teljes kapacitásokat, és ezért is fontos a pedagógusok munkája, hogy segítsenek esetleg egy ilyen helyzetbe, valamiféleképpen mondják el, osztják meg a hallgatóikkal, tanulóikkal, hogy mi a teendő egy ilyen esetben. Hogyan határozható meg ez az online zaklatás? Ugye a témának, illetve a témakörnek a neve az, hogy online zaklatás. Lehet, hogy szerencsésebb lett volna azt a címet adni, hogy zaklatás elektronikus eszközökkel, vagy elektronikus zaklatás. Mivel ugye itt vannak a telefonok, és persze ezeknek egy része okostelefon, de itt van például az ismeretlen számról hívás, vagy esetleg SMS-ek küldése, ami beletartozik ebbe a kategóriába, de talán az online kategóriába nem. Tehát igazából, hogyha a definíció
szeretnénk megalkotni, akkor talán ez lenne a legjobb, hogy folyamatosan ismétlődő bántó szándékú cselekedet, ami ezeken vagy elektronikus eszközökkel, vagy online felületen történik meg, és ami nagyon fontos, hogy az erőviszonyok nem egyenlőek. Tehát vagy többen bántanak egy szemét, vagy esetleg olyan státuszba álló tanuló, vagy gyerek, vagy akár felnőtt személy bánt olyan jelöltet, illetve zaklatottat, aki esetleg ebbe a rendszerbe alacsonyabb szinten áll. Tehát az erőviszonyok nem egyenlőek. Tehát ez lenne gyakorlatilag a meghatározás, és akkor nézzük meg, hogy milyen viszonyban van az online és az offline zaklatás. Természetesen számtalan példa van arra, hogy az offline zaklatás folytatódik online felületen. Tehát például bántanak, illetve esetleg túlfolnak egy tanulót egy osztályközösségből, és mikor hazamegy ez a tanuló, akkor ez folytatódik az online felületen és Facebookon, vagy bármelyik más felületen. Tehát mindenképpen van párhuzam, van kapcsolat a két zaklatás között, de ami szerintem fontosabb, hogy szakemberek azt mondják, pszichológusok azt mondják, hogy az online zaklatás sok esetben sokkal veszélyesebb, mint az offline zaklatás. Miért? Pont ez a mondat miatt, hogy legtöbb esetben nem látja az zaklatottak. Tehát még az offline zaklatásban, amikor elérnek egy határt, például az zaklatott sírva fakad, vagy el tud esetleg futni, akkor a zaklatók úgy érzik, vagy talán jobb esetben úgy érzik, hogy átléptek egy határt, és valamiféleképpen bűntudat, empátia jelentkezik, míg az online térben pont ezért, mert nem látja a zaklatott visszajelzéseit, esetleg ezt nem is regisztrálja, illetve túllép bőven ezen a határon, illetve ismétli ezt az egész helyzetet. Másrésztről az online zaklatásnak sokkal szerteágazóbb lehetőségei vannak, és ha belegondolunk egy konkrét példába, a terjesztés sokkal hatékonyabb. Tehát még az offline zaklatásban most akár álhírek terjesztése szempontjából egy nagyon korlátozott esetben, vagy korlátozott helyzetben vagyunk, még az online felületen a megosztás lehetősége gyakorlatilag nagyon-nagyon sok, illetve sokkal több ember tud elérni, gondoljunk például egész egyszerűen csak a Facebook felületére. Milyen felületeken jelentkezhet? Hát a legegyszerűbb ez az e-mailen történő zaklatás, tehát gondoljunk bele, igazából mindenki nyithat ingyenesen e-mail postafiókokat, akár az zaklatott nevével, és ezután már vissza tud élni ezzel a postafiókkal, az zaklató adataival. Tehát az első az e-mail zaklatás, másrészt meg természetesen az e-mail címre érkezhetnek valamilyen bántó vagy sértő szándékú üzenetek, levelek. Ez talán az egyik legegyszerűbb módja. A másik a kép és a videó megosztó portálok. Tehát valamiféleképpen sértő tartalmakat osztanak meg ezeken a felületeken, a zaklatóra nézve valamilyen kínos vagy megalázó helyzetet teremtve ezzel, esetleg akik ügyesebbek, azt is meg tudják tenni, hogy photoshopolnak, vagy akár valamilyen videószerkesztővel szerkesztik a zaklatottat egy megalázó környezetbe, vagy egy megalázó háttérbe. Tehát ez a kép és a videó megosztó portálokon történő zaklatás is jelen van. És természetesen itt vannak a közösségi oldalak. Hát itt is a lehetőségek gyakorlatilag határtalan, kezdve a sértő posztoktól, megosztásokig, esetleg valamilyen álprofilok létrehozása, tehát igazából a közösségi oldalakon történő zaklatás is nagyon szerteágazó lehet. Illetve, amiről már ugye beszéltem, tehát ez a telefon, ennek ugye egy része okostelefon, a másik hagyományos telefon, de mindenképpen itt vannak a sértő jellegű üzenetek, amint mondtam a bevezetőbe, tehát ismeretlen számról történő kommunikáció, de ez a telefonos zaklatás is mindenképpen ebbe a kategóriába tartozik. És akkor nézzük a közösségi oldalakat, a közösségi oldalakon történő zaklatást, és akkor első lépésben megosztanék egy videót. Знатиш на ваші сайт, клікні безбедньо.рс і зазнайте какой-то благодетельный интернет.
Ez egy szernyelvű kis bejátszás volt, a lényeg az, hogy tudja ön, hogy mivel foglalkozik, vagy mire használja a gyermek az internetet. Ez egy nagyon jó kezdeményezés, a videóból is látjuk, hogy azokat a tartalmakat, amelyek számunkra sértőek, vagy azokat az embereket természetesen tudjuk blokkolni, tudjuk tiltani, és ez nagyon fontos lépése az online zaklatás megoldásában. Tehát akkor igazából ez a blokkolás vagy tiltás úgy érzem, hogy legjobban a Facebookra jellemző. Úgyhogy itt van, én hoztam egy képet, hogy hogyan lehet bizonyos tartalmakat, vagy akár bizonyos személyeket tiltani. Tehát ez is a beállítások rész alatt található, és a beállítás alatt van ez a tiltás rész, ahol látjuk szintén nagyon szerteágazó a tiltások lehetősége. Tehát első lépésben természetesen felhasználókat tudunk tiltani. Hogyha letiltunk egy felhasználót, az számunkra gyakorlatilag ebbe a környezetbe megszűnik, tehát nem tud se ránk keresni, nem tud kapcsolatba lépni velünk, illetve természetesen nem látja az idővonalunkat, illetve egyáltalán a profilunkat. Ahogy látjuk, a következőkben tudunk esetleg alkalmazásokat, meghívásokat, esemény meghívásokat tiltani egyes személyekről. Hát gondolom mindenkinek van olyan ismerőse, aki ezt az oversharing kórba szenved, hogyha tudok így fogalmazni, akik folyamatosan valamilyen játékmeghívókat küldenek, eseményekre hívnak meg, stb. Tehát így nagyon szépen szűrhető, felhasználókhoz kötötten ez a dolog, tehát igazából ez tiltható. Tehát ilyen szempontból a Facebook az egy nagyon jó környezet, hogyha szánunk rá kis időt, hogy valamiféleképpen optimizáljuk a profilunkat, tehát itt nagyon szépen testre tudjuk szabni, tudjuk tiltani, stb. Nem is, úgy érzem, hogy nem is a Facebook a legveszélyesebb felület ilyen szempontból, hanem a fiatalok körében nagyon közkedvelt az Ask.fm. Ez egy litván vállalat, amely természetesen angol nyelven jelenik meg, és a zaklatások nagy része itt történik, sajnos. Nagyon közkedvelt különben a fiatalabb generációk között, és ez úgy működik, hogy nyitnak a felhasználók profilokat, és teljesen anonim módon tudunk felhasználókhoz szólni, esetleg valamilyen üzenetet hagyni, esetleg kommentet hagyni. Úgyhogy ez úgy érzem, hogy az anonimitás valamiféleképpen szoros összefüggésben van az zaklatással. Igazából én nem is értem, hogy miért használják ezt a felületet, mikor ennyire publikus, ennyire anonim, de mindenképpen, ahogy mondtam, népszerű főleg a fiatalabb, tehát mondjuk a középiskolások, illetve az általános iskolás felsősök között ez a környezet. Mindenképpen ügyelni kell rá, pont ez az anonimitás miatt, mert úgy érzem, hogy nagyon-nagyon veszélyes ez az Ask.fm. A másik, az úgynevezett Snapchat. Ez egy mobil alkalmazás, és szintén nagyon közkedvelt. A Snapchaten Amerikában már sokkal több tartalmat osztanak meg, mint a Facebookon, tehát valamiféleképpen megelőzte a Facebookot. Ennek a Snapchatnek az a lényege, hogy az üzenetek, tehát amint mondtam, okostelefonon működik az egész, az üzenetek 1-től 10 másodpercig lesznek láthatók, ezután törlődik. Természetesen a rendszerből nem, tehát a szerveren ott marad, de se a küldő, se a fogadó telefonján nem elérhető továbbiakban, és akkor mindenki el tudja a folytatást képzelni. Szintén nem is az anonimitást, hanem a törlésből kifolyólag nagyon sok bántó, zaklató szándékú üzenet. Természetesen a másik rész, a különböző erotikus korhatáros tartalmak jelennek meg nagyon nagy százalékban. Hát elég, hogyha rákeres valaki egy egyszerű Google keresővel, hogy nem tudom, Snapchat screenshots, ugye van lehetőség, mielőtt törlődnek valamiféleképpen lefényképezni, és akkor mindenki meg fogja látni, hogy melyek ezek a legnépszerűbb üzenetek. Én úgy veszem észre, hogy a mi környékünkön még csak egyes felhasználók használják, de mindenképpen figyelni kell. Itt igazából, ahogy mondtam, nem is az anonimitás miatt, hanem valamiféleképpen az automatikus törlés miatt, hogy igazából én úgy érzem, hogy sokkal szabadabban használják ez miatt a felhasználók, hogy úgyis törlése kerülnek az üzenetek. Hát ugye mi a legrosszabb forgatókönyv? Hát sajnos történtek öngyilkosságok már ilyen zaklatások miatt. Most igazából én nem szeretnék részleteket kiemelni, de egy Google kereséssel mindenki meg fogja találni az áldozatokat. Nagyon fiatalok az áldozatok, tehát egy ilyen 12-től 17 éves korig, és nagyon változatos módon.
történtek meg ezek a zaklatások, tehát igazából az Ask.fm az egy nagyon-nagyon veszélyes környezet ilyen szempontból, nagyon sok áldozatot itt zaklattak, és mondom, tehát teljesen változatos módon. Tehát kezdve az, hogy valamiféleképpen az első, a MySpace-en történt az ilyen öngyilkosság, a MySpace az egy ilyen közösségi oldal, ami igazából most már nem annyira használatos. Itt történt az öngyilkosság, hogy egy szomszédlány szülei elkezdtek ezzel a szomszédlánnyal kommunikálni, egy fiúnak adták ki magát, és ez több hónapon keresztül folyt ez a kommunikáció. Igazából azt szerették volna megtudni, hogy mit gondol a lányukról, tehát ez egy elég bizarr helyzet, és egy idő után befejeződött ez a kommunikáció, és egy ilyen lejárató kampányba kezdtek a lány ellen, aminek sajnos öngyilkosság lett a vége. De igazából, tehát mondom, nagyon sok és sajnos nagyon rossz ez a végleges forgatókönyv. Mindenképpen fontos valamiféleképpen figyelni akár a tanulóinkra, vagy az gyerekeinkre, tehát az internet használat folyamán. Természetesen a másik nagyon-nagyon gyakori ok, ami miatt öngyilkosság következik be, hogy pont tehát ilyen szokásos forgatókönyv ilyen szempontból, hogy szakítás után olyan tartalmakat oszt meg általában a fiú a lányról, ami mindenképpen korhatáros kategóriába tartozik. Tehát ilyen szempontból az eszközhasználat így is valamiféleképpen tudatos kell, hogy legyen, mert visszaélhetnek, esetleg zaklathatnak a rólunk készült képekkel, videókkal, stb. Hát sajnos ez egy nem túl vidám része ennek az egésznek, de úgy érzem, hogy mindenféleképpen figyelni kell ez miatt is az online zaklatásokra. Mi a teendő, hogyha megtörténik az online zaklatás? Most én több szakirodalomból tájékozódva angol nyelven, és az Európa Tanácsnak is van egy ilyen lépéssorra, ami gyakorlatilag előírja, hogy mi a teendő egy ilyen online zaklatás esetén. Itt azt ajánlja, hogy mindenképpen hagyjuk figyelmen kívül. Tehát ezt tudom, hogy főleg, hogyha személyünkre irányul, ez nem könnyű. De ezt tanácsolják, hogyha például ilyen trágár szavak vagy sértő megjegyzések érkeznek, és hogyha valamiféleképpen hasonló szinten válaszolunk, akkor ez folyamatosan ismétlődni fog, és esetleg valamiféleképpen egy rosszabb forgatókönyv történik meg, mint hogyha teljesen figyelmen kívül hagynánk ezeket a tartalmakat. Ez az első és szerintem nagyon fontos lépés. A következő, főleg a közösségi oldalakon, és hatványozottan érvényesít a Facebookra, hogy lépéseket kell tenni, hogy a terjedés megakadályozzuk. Tehát akár blokkolni, akár jelenteni tudunk tartalmakat a Facebookon, és ez mindenképpen eredményes, tehát hogyha többen jelentenek egy profilt vagy egy tartalmat, akkor a Facebooknak van egy ilyen mechanizmus, hogy törlődnek ezek a dolgok. Ez is egy fontos lépése lehet az online zaklatások során. Mindenképpen fontos archiválni. Nem tudom, hogy mennyire használják a print screen-t, ez egy képernyőkép, amely lefényképezi az adott oldalt. Most tudjuk, hogy például, hogyha maradunk a Facebook példájánál, ez egy nagyon gyakran, illetve gyorsan változó felület, de egy pillanat alatt tudok törölni hozzászólásokat, tudom szerkeszteni ezeket a tartalmakat, de hogyha úgy érezzük, hogy ez felénk vagy ránk nézve sértő, akkor mindenképpen érdemes archiválni, érdemes lementeni a saját gépünkre, hogy esetleg lépéseket tervezünk a továbbiakban, illetve másrésztről pedig mindig ajánlott ez az archiválás, hogy megtörténik a zaklatás. Másrésztről segítséget kérni. Tehát segítséget tudunk kérni a szüleinktől, segítséget tudunk kérni a pedagógusoktól. Olvastam nemrég egy tanulmányt, amelyben az állt, hogy minden iskola kellene, hogy kijelöljön egy személyt, aki erre az online zaklatásokra megbízott pedagógus. Persze egy olyan személy, aki ért ezekhez az online eszközökhöz, aki valamiféleképpen segíteni ezeknek a problémáknak a megoldását. Érdekes volt még azt is olvasni, hogy a lányok esetében gyakrabbak ezek a zaklatások, illetve érdekes volt itt a bevezetőhöz visszatérve azt is olvasni, hogy az online zaklatások, vagy az online valamiféleképpen sértegetések nagyon gyakran kiinduló pontja az offline leszámolásoknak, vagy valamiféleképpen a tettlegességi folyamatok,
fajulásra, tehát mindenképpen összefüggés van itt is. Tehát nagyon fontos szerintem, hogy segítséget kérjünk valamiféleképpen, hogyha megtörténik ez a zaklatás. És igazából ennyit szerettem volna mondani az online zaklatásról, illetve ezt a témakört is próbáltam egy találó idézettel lezárni, és erre próbálnám felhívni a figyelmet, hogy az online zaklatás is ugyanannyira veszélyes, mint az offline zaklatás, ha nem veszélyesebb, és a zaklatás áldozatának itt is segítségre van szüksége, és esetleg ezt az előadást követve valamiféleképpen úgy érzem, hogy tudunk segíteni esetleg ezekben az esetekben, hogyha valaki hozzánk fordulna. Köszönöm szépen a figyelmüket!